Ugyanis írósként. Vegyük komolyan. Szegény Jancsi, ameddig átjelt a világban. Juliskát a sírok. Jancsi már csak a temetőben menetett ki. Ráborult Juliska sírjára és hozott. Ó, Julius! Kicsit összeszedte magát a tőlük. Az anyám, Isten! Te vagy te! Ó, Julius! De vagy, így ment ez 2 héten keresztül. Jancsi szeméből az utolsó kencsepp is kihullott. Ekkor lesz a mítosz, hogy hozzá Juliska sírjáról. Ezért Sándor azt írta meg, hogy dolmányának gondikámat nézve. Nincs rajta dolmány, hogy most kifejez. Mire nem volt maradás a vidéken, ismét csak elment világát. Vándorolt helyen föl völgyön le. Hozzá hasonló szomorú ember nem hordott még hátrán a föld, az orra szinte a földet csúfolt, ezért észre sem vette. Olyan országban érkezett, ahol a szúnyogok akkorák voltak, mint az egerek. Az egerek a birkák, mint a lovak, meg mint az elefántok. Ősünk az óriások földjéről. Ja, az óriások nem figyelték az emberek. Különösen nem az óriás. Jancsiker! Egérve minket kis szikla! Ha kedves a vélet! Tudod meg, hogy mi óriások követeszünk? Ha nem eszed, még rákerget a sziklára, hogy csúszol! Jancsi azt mondta, hogy uram, király, nézni, milyen hatalmas, hogy én milyen kicsi előtted a hatalom a szikla. Letősz egy arányosan 10 darab követ, akkor viszont megeszed. Mit sem sejtett az óriás király, letőlte a kiskövet, Jancsi jobb kezébe fogta. Erősen vitte, jobb kezes volt. Elhajította, és ezt tudjuk jól, hogy a kő pontosan az óriás király homokának közepén. Nem láthat, hogy szörnyet. No, de tudja valaki, hogy mi történt a kővel? Fizikai tanárban. Ugyanis, gyerekek, ezért járt iskolába. Ő mint egyfajta nő. Egyenlő espertégépet zenét haladt a levegőben. Az a gravitáció, a figyelmány a légérőt. Az individuális, centrifugális erőt beszélnek. Efféle fizikai körülmények között végzett az óriás. Jól mondtam? Jaj, visszakérem a csoportkát. Ja. Persze az, hogy Jancsi óriás megrémítette a fiatal óriásokat, összesúgta. Ezek oszkolták az egészség óriás fiút, aki remegve állt, hogy Jancsinak egy varázslatot valami. Jancsit ez a sík, kegyelmez nekünk, inkább szolgáljuk a világnak. Jancsi eltette a síkot, nem sokat körülött se óriással, se semmivel, üres szívvel, fájdalommal. Hallgatott tovább a világ. No, de kétszer olyan sötét érkezett, mint a annak idején a siványok. Nyári idő volt, holt egy tisztáson tűz. A tűz körül pedig vaszorkányok tartották az édes üldéseket. Jancsi eltől rosszokon récét. Idézzük már szabad, hogy pisonganak a bocsánat, főleg a fiatalra számít. Próbáljuk meg, 1, 2, 3! Azért ugye elmennék az iskolába, nyári időben, szünet vagy nem nyári időben, hanem tavasz, amikor kint vannak az udvar, tudják milyen hangokat, akkor most megnézzük. 3 és! Légy szíves egy kicsit, jó? Mutassátok! 3 és! Jó, jó! Hát szóljuk! Szeretném önöket neki segítsünk már begyegek, hogy nem merni. Kedves kakaszt is megkérünk. 3 és! Na! Helyen is jobban, élelmezesebb hangokat lehetett hallani. Jancsi, szeretnek rengeteg banyát. Együnk a balzsebbe, igen, ott volt a sík. Ahogy beledőség a óriás, nektek már képességünk felülfélét jó. Itt ez a rengeteg banya, ügycsátok! Az óriások elkezdenek tisztítani a sok banyát. Jancsi ekkor észrevette, hogy Juliska gonosz mostohája fő vagyok. Eddig ugyanaz, mint a közvisátornál, és most jön a különbség. Jancsi azt mondta az óriásoknak. Közben mondja már revegetni a szükség. Ezt az egyet hagyjátok nekem!
asszonynak nézett a banyába. Annyit tudta ezzel mondani, hogy te! Anya nem. Te! Még azt se elkezdett nagyon csúnyán beszélni. Én azt mondtam anyának, banya, te kitek, banyatok! A szót tetszett. Túrád el szemre még állsz. Állapotban a kérdező megorvos, anyának az alkasz és az a haxisz csüvertől. Most van különböző a bosszét is. Megnézletek. Így ment tovább egészen addig. El nem érkezett a világ végig. A világ végig pedig nem volt olyan konferenciás technikát. Ott lakott a révész, Jancsi köszönnek, mi illetők, öreg apám, látod maga a révész. Látod a tengeret? Ha hiszik, hogy nem azt mondom, hogy a révész Jancsi. Jancsi, 3 napja nyugdíjas vagyok. Benyújt a bal zsebébe, ahogy belefújt a síkba. Voltak az óriások, megparancsoltani, hogy világot egy. Átviszünk Jancsit, hogy tudd meg, hogy a túloldalon Tündérországban nem lesz számítópiratlanul segíteni. Se baj, nincs maradás. No, de nem olyan könnyű bejutni Tündérországba. 3 kapu állja el az utat. Máté, hogy hívják a barátodat mellettől a szemüvegben? Ricsi. Ricsinek szóljál, hogy a következő önként jelentkezik. Viszont jelent. Az első kapuban öltödik. Hány a medve? 3. Helyes válasz. Második kapuban öltödik. Oroszlán. Hány oroszlán? 3. Milyen fajta? Hát, nem volt. Harmadik kapuban öltödik. Hány sárkány? Egy. Hány fél van? Mi az, hogy 4? De nem szükség egy hír. Elpusztjuk, Ricsi! Ricsi, a medvevadász lesz még nem. Ricsi, elválasz egy medvével való viaskodás? Itt a süti fesztivál alkalmának, jó? Elvágózunk az ülésre, a süti erés előtt. Nem vagy? Ricsi, hányos osztály lesz? 1. osztály, tehát 12-13 éves fiatal. Ugye? Tisztelt jelző! A küzdelem alatt javasolni fogom azt, hogy hajrá, Ricsi! Hajrá, Ricsi! Azért kérlek komolyan menni, mert ha Ricsi nem győzi le a medvét, holnap reggel a Hajdu-Villanynak ez a cím. Szerintem végül a süti fesztiválban rá. Ricsi, a 7. osztályos tanuló utolsó csepplénéig küzdött. Ám nem sikerült legyőzni a medvét. Ez nem mi történt. Helyi tudósítónk nem tudta elmondani, mert ő Ricsi. Hölgyi, rárét udvarítani. Elzárták az utat. Berettő úrfalóból evakuáltak mindenki. Tehát ilyen cikket lesz. Nem, Ricsi jössz? Mindenki a saját módon a szúrban. Ricsi, ki a legjobb barátod az osztályban? Attila, mi van? Attila. Na, búcsúz lehetőre legalább. Nem tudja, hogy menni közben Ricsi. Én Ricsivel nézem. Én átul leszek, hogy nem van mennek Ricsiről. A szúrban jön. Hajrá, Ricsi! Ez nem fog működni. Én mindent megtettem. 3 és... Hajrá, Ricsi! Hajrá, Ricsi! Gyere, Ricsi! Nem majd a puzi kézzel nem vinni a medvére, hogy nem nagyon szeretnek téged itt az iskolában, meg itt a környéken, de látod, még basztasz el. Ahogy jön a medve csapja, arra biztos, jó? De azért aztán Attila legalább lesz szó. Jó? Ennyi? Édesapja fával dolgozik? A szerencsém, ha el nem tudok megélni. Maradj itt! Megállni, fönn csapsz, jó? Az is szurkoljuk. Hajrá, Ricsi! Hajrá, Ricsi! Hajrá, Ricsi! Állj! Látod már a Ricsi? Hajrá, Ricsi! Hajrá, Ricsi! Hajrá, Ricsi! Igaz, hogy levágta a fél zsoromat, de jó! Segítséget, nagyszerű! Ez még egy nyugdíjavással. Azért szerencség, hogy jó egészségre körvett Ricsi, meg kicsit mátásnak valami biztos, hogy de ahogy Ricsi,
annak idején János Vitéz játszik könnyedséggel végül a másik két vezetőt. Régi voltak különösen kegyetlen, de azt nem beszéltük. De akkor, mint a különösen kegyetlen alumíniumországokkal, ekkor kicsit pihegebb. Azért sok. 6 szerel vagy 5 szerel. Na jött a harmadika. Ott egy hatalmas sárkány. Ismerte Jónás és a cett történetét. A sárkány kívül jött, majd kidázott a szárnyát. Jancsi beleugrott, azok a sárkány gyomrában néhány méter, megkereste a sárkányt. Majd levette, kivágta magát a sárkány gyomrában. Hosszú vándorlás után. Nagy államnak megérkezett Tündérországban. Arról nyomott el, nem tudni hány napig alatt valószínűleg heteken keresztül, megjelentek a tündérek és a csodaszép dalkéneken. Ezt a dalt felidézzük, még olyan még megkérem, hogy segítsen a felindításban. Tavaszi szél vizet nincs felmentés mindenki. Jobb tavaszi szél vizet árad, virágom, virágom, minden magátlásod válasz, virágom, virágom. Fiatalok is! Hát én már kiválasztad, virágom, virágom, engemes én tégedet, virágom, virágom. Hát ez közöskolós úrban. Fesztiváltán senki nem megy sehova, iskolából visszajöttök ide, no, pontosan ez volt az a gyönyörűs dal, rögeti a szemét, nézd körbe. Lámpa! Micsoda! Ó, ez a gitár! Nem sokáig örül. Ugyanis egyszer csak rápillantott dolmányának gombjukára. Ott volt az a már ilyen csak száraz góz, amit ekkor Jóska sírjára szaktunk. Ó, Jós! Miért nem vagy velem? Mit tettem kézzel a rózsával? Eldobtad be hova? És mi volt a tóban? Nem Jóska volt benne, hanem az életben. Abban a pillanatban, ahogy a rózsa beleeskedett a bártán volt Jóskát. Ettől ezt nem jegyzi meg, de szerintem olyan, hogy felhúzta. Belelépett. Elnyávult egy úgy. Kihozta a partra. Hozja van? Mióta a világ ilyen gyönyörű bármi még nem volt Tündérországon. Ennek örömébe, és éppen ezért abban a szent pillanatban megválasztották Jancsit és Jóskát Tündérország királynak és királynőinek. Hova tudják, hogy örök élet van Tündérországban. Mi következik ebből logikusan? Hogy? Hát ő a mai napig egész élnek, ami sokkal fontosabb, hogy legyen még kicsit büszkék. Mai napig magyar király és királynő. Hát valaki arra jár, elvileg és mindenkül. Üdvözlöm. Köszönöm szépen a figyelmet.